Tiwanaku civilizáció. A Tiwanaku vagy Tiahuanaco civilizáció az Andok egyik legjelentősebb prekolumbián kultúrája volt, amely kb. Időszámítás után 200 és 1000 között virágzott a mai Bolívia területén. A Titicaca-tó déli partján, az Altiplano fennsíkon. Tiwanaku város a korszak egyik legnagyobb és legmagasabb, 3850 méter magas, városi központja volt. Lakossága fénykorában 30 000-től 70 000 főre tehető. Földrajzi és történelmi háttér. Elhelyezkedés. A civilizáció központja a Titicaca-tó közelében, a mai Bolívia területén volt. Befolyása kiterjedt Perúra, Chilére, Argentína északi részére. Környezet. Az Altiplano zord magaslati klímája ellenére Tiwanaku népfejlett mezőgazdasági technikákkal. Sucacólus, emelt ágyású földművelés biztosította az élelmiszerellátást, főként burgonya, guanó, kukorica termesztésével. Társadalom és gazdaság. Társadalmi szerkezet. Erősen rétegzett, hierarchikus társadalom, amelyet egy vallási és politikai elit irányított. Az elit a város szent központjában élt, amelyet vízesárok vett körül. A köznép csak ceremóniák alkalmával léphetett be ide. Megjegyzés: ez a szent hely pár fő épületből állt, amely valószínűsíthető egy régebbi civilizációnak a nyomai. Ezt szent helyként tartották tiszteletben, és e köré épült a város, sőt, igazság szerint az egész civilizáció. Ezt majd később még taglalni fogom. Gazdaság. A gazdaság alapját a magaslati mezőgazdaság, a pásztorkodás, lám alpaka és a kiterjedt kereskedelem adta. Láma karavánok szállították a kerámiát, a textilt, a rezet, a kokalevelet és más árukat a régióban. Építészet és művészet, monumentális építmények. Ezek az építmények, amik középen voltak, és az elitnek a birtokában, ezek az építmények reprezentálták az isteni kapcsolatot. Feltehető, hogy ezek az épületek más társadalmak építették, és ők istenként tisztelték. Tehát az első az Al-Kapana piramis, teraszos, monumentális platform, amely vallás és adminisztratív központként szolgált. Második, Kalasa templom, precízen faragott andezit kőtömbökből épült. Valószínűleg csillagászati megfigyelésekre is használták. Harmadik, napkapuja, Gateway of Sun, az egyetlen kőtömbből faragott, bonyolult, domborművekkel készített kapu. Művészet. Geometrikus mintákkal díszített kerámiák, textíliák, kőszobrok, amelyek a vallás és társadalmi jelentőséggel bírtak. Vallás és rituálék. Vallás. A Tiwanaku vallás középpontjában a természet istenei. Nap, hold, föld. Tehát ez a három fő épület megszemélyesítése, ezek a nap, hold és föld. És a teremtő Isten Virakocsa állt. A vallási élet, nagyszabású rituálék, áldozatok, közösségi lakomák és a csicsa, erjesztett kukoricaital fogyasztása jellemez. Tehát módosult állapotban áldoztak az isteneiknek. Rituális központ. A város szent központja, a monumentális építmények és a díszes ivóedények, mint a közösségi rituálék fontosságát hangsúlyozták. Hozzáteszem, és a kapcsolatot az istenekkel, ez a három fő óriás építmény volt a fizikailag megfogható kapcsolat valami mással, hatalmassal, amik isteneknek nevezünk. Ők speciálisan a nap, föld és hold istenének. Politika és kulturális hatás.
Birodalmi szerveződés. A Tiwanaku nem katonai hódítás, hanem kereskedelmi, vallási és kulturális befolyás révén terjesztette ki hatalmát. Kolóniákat és kereskedelmi központokat hozott létre a régióban. Örökség. A Tiwanaku építészete, mezőgazdasági technikái és vallási rendszere jelentős hatást gyakorolt a későbbi andoki civilizációkra, különösen az inkákra. Hanyatlás. A civilizáció a 11. század elején hanyatlásnak indult. Valószínűleg éghajlati változások, aszályok és belső társadalmi feszültségek miatt. A város néhány évtized alatt elnéptelenedett. Összefoglalva, Tiwanaku civilizáció az Andok egyik legfejlettebb és legnagyobb hatású kultúrája volt, amely fejlett mezőgazdasággal, monumentális kőépítészettel, vallási központtal és kiterjedt kereskedelmi hálózattal rendelkezett. Öröksége ma is meghatározó a dél-amerikai civilizációk történetében. Elmélet. Az Akapana piramis hatalmas és monumentális. Engem ez zavar, hogy Tiwanaku társadalom minden más épülete egyszerű. Az építési módok kezdetlegesek. Mégis a piramis építési módja olyan fejlett, amit mi most se tudnánk megvalósítani. És ezt mind 3850 méter magasan tették. Ha voltatok ilyen magas hegyen, tudjátok, hogy kevés az oxigén, és alig kaptok levegőt. A munka vagy sportolás nehézkes, vagy akár lehetetlen. Nagyon hamar légszomt kap az ember. Egy szóval, egy gigantikus piramis felhúzása nekem kétséges, vagy akár lehetetlen. A piramis építése a tengerszinten is alig, vagy nem megoldható. Kalassaja, templom és a napkapuja. Ezekkel ugyanaz a gond. Nagyon szépen faragott andezitkövekből épült, amik hatalmasak. A napkapuja egyetlen gigantikus kőből van kifaragva, maga a kő mozgatása számomra elképzelhetetlen. A tetejében, ebben a magasságban meg aztán sehogy nem elképzelhető. Sem ma, de még a jövőben sem lesz semmilyen olyan technológiánk, amivel ezt meg tudnánk oldani. Hogyan faragták ki ilyen precízen az andezitet? A kifaragás minősége olyan magas, tehát a milliméter tört része a köveknek az összeillesztésénél és a faragásánál olyan minőségi, elképzelhetetlen. Semmilyen mai technológiával nem elképzelhető. Tehát valószínű, egy kőkorszaki ember ezt könnyedén megoldotta. A következő kérdés, ami felmerül, és ilyen magasságban a tengerszint felett, ezt hogy faragták ki? Hogy vitték oda? Mert az ember nem tud koncentrálni hosszú távon, ilyen pontosan. Ilyen körülmények között tegyük hozzá, kedves hallgatóim, hogy rendkívül hideg van, és állandóan fúj a szél. Nagyon zordak a körülmények. A lakosok házai és közösségi épületei ezzel ellentétben egyszerű, rendkívül gyengén faragott kövekből állnak. A kövek illesztése köszönő viszonyban sincsen a templom és a napkapu kivitelezésével. Egy szóval, szerintem egy nagyon régi civilizáció élhetett ott, ami nagyon fejlett volt. És a Tiwanaku nép egyszerűen beköltözött, és elfoglalta az épületeket és az infrastruktúrát. Értem alatt az utakat, a teraszos kialakításokat, és magát a várost, ami aztán saját egyszerű lakóházaikkal kiegészítették. Így is, ez nem kis teljesítmény, ebben a magasságban élni, létezni. Már ez maga a létezés, és a mindennapok is megterhelő egy ember számára. Ők mégis egy működő és virágzó civilizációt alakítottak ki egy elhagyott város felhasználásával. Az épületek kövei, amik pár tonnások, 6-8 kilométerre vannak elrepülve a keleti irány. Mi lehetett ez az erő, ami gyakorlatilag elfújta az építményeket, mint a papírból lettek volna?
3850 méter magasságban. Ez a példa is visszatérő adatunkhoz van közel, ami 4000 méter, és jelen van hatalmas rombolás. Tehát kiegészítés még, a Tiwanaku romváros 2000 óta az UNESCO kulturális világörökség része, és napjainkban is az andogi kultúra egyik legnagyobb rejtélye. Köszönöm figyelmeteket! Írjátok meg, hogy melyik városban vagytok, amikor a videót nézitek. És akár azt is hozzáírhatjátok, hogy milyen magasan a tengerszintől. Sziasztok!